Ezt a placot kell tartani? Szúnyik vannak rendesen. Közben nagyon kell csapni azt a kurva sok szűnyeget. Túl nagy a csend. Nem így gondoljátok? Szerintem csak hétköznapi. Csak úgy nagyjából irányba? Persze. Figyelem a végére.
Milyen tápozták kaját? Allahu Akbar! Egymásra lövünk, fogadjuk. Na! Ne lőj, faszi! Húha! Elment a tudós, be kéne kapni! Akkor visszafele! Gyertek. Kinyírunk mindenkit! Nincsenek is omcsik a pályán, állítom. Hát körbetértük az egészet, de kettőt szedtünk egyedül. Híha. De már elvitték ám, hallod? Csak már bevermeltek őket. Még azt mondom, hogy nem teljesen. Senki nem jön tőlünk? Ott jön valaki. Hárman vagyunk. Ki vagy? Halott vagy? Akarsz még halottabb lenni? Hova mész halott? Vissza. Kik vannak kevesebben? Lemerül a gép, aztán erősíteném az oldalt. Akkor szóljatok, please! Nem érteni macsán! Csalach nimsi! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ja, vannak páran. Pólónál csípnek. Aha, úgy, pedig ahogy a fújva. Megvolt! Megvolt! Jaj!
Nem, csak fütyült a fejem mellett. Júj!